Na, akkor én most mentem, mert dolgom van. Ja, oké, persze, ezt még be szerettem volna mutatni. A Pullmannak egy nagyon jó kis tárcája. A váltásra, hogyha szeretném, akkor át is vettetem. Ami nekem a legjobban tetszik, hogy van benne egy gumírozás, és ezzel nem csúszik el a vállamon a táska. Viszont mi minden fér bele? Belefér egy fényképezőgép, akár nagy zoom objektívvel, belefér mellé egy nagy vakú, belefér még 2 objektív, vagy akár 3, és elől van 2 tárolórekesze, és egyéb kis ingyenségek, szűrőknek, lenspen tisztítónak, stb. Valamint oldalt is található rajta 2 hálós rekesz hátul is, és hogyha szeretném, akkor rárakhatom az utazó bőröndömre, amit húzgálok magammal. Ha valakinek a szín összeállítás nem tetszik, hölgyek örömben, akkor a barna kék verzió is kapható, valamint férfiak kedvence a fekete és szürke, és egy új unisex jellegű is. Köszönjük szépen!